A Human 15 éves történetéről fogunk most itt beszélgetni. Kanicsár Ádám András és Validuda Dániel munkatársakkal, majd be fognak mutatkozni, illetve Erdei Zsolt lett volna még a harmadik résztvevőnk, de ő nem tudott más elfoglaltság miatt részt venni, úgyhogy be kell érnetek Ádámmal és Dániellel, de hát szerintem ők is elég sokat tudnak mesélni, mert eleget. Ha jól emlékszem, te a kezdetektől, és te is majdnem a kezdetektől a Human munkatársai vagytok, szóval először azt szeretném kérni, hogy mutatkozzatok be, és beszéljetek arról, hogy hogyan kapcsolódtatok a Humanhez, még nem a kezdetek, hogy hogyan indult, hanem csak, hogy milyen szerepetek volt a Humannek az életében, nem tudom, ahogy szeretnétek. Oké. Akkor én Kanicsár Ádám András vagyok, és igazából én sem a legkezdetektől voltam a Humannél, mert úgy tudom, hogy amikor én beültem az első Human meetingemre, az már a második Human meeting volt, szóval volt egy darab meeting még előtte, de én még emlékszem a Humannek az első munkacímére, és utána aztán 15 évig maradtam is a magazinnal, meg remélem, hogy maradok is a magazinnal. Én mindenfajta szerepben voltam, szóval én voltam szerkesztő, olvasószerkesztő, főszerkesztő, online főszerkesztő, projektmenedzser, aztán egy idő után így feladtam azt, hogy valamilyen pozícióm legyen, egyszerűen ott vagyok a Humannél, és kész. Én úgy mondanám, hogy az első számban még nem írtam cikket, az 2011 ősze, de a második számtól már igen. És nekem nem is voltak változatos titulusaim, végig cikkíróként tituláltam magam. Voltak saját rovataim a nyomtatott magazinban, aztán mikor elindult úgy igazán a honlap 2014-15 körül, akkor oda is intenzíven elkezdtem cikkeket írni, és ez ment 14 éven keresztül. 2025, tehát tavaly ősszel tartottam egy szünetet, mert akkor fejeztem be a jogot, záróvizsgáim voltak, és hát elmondhatjuk, hogy én január óta már nem is vagyok a Human kötelékében, tehát már nem írok cikkeket, de majdnem az első 15 évét azt majdnem egy az egyben lefettem én is. Aki egyszer Humanes volt, az örökre az marad. De valóban én is egyébként írtam néhány cikket a Humanre, nem olyan nagyon sokat, de pont így, amikor készültem, akkor kerestem meg ezt a 10 éves évfordulóra készült számot, és ebbe is írtam egy cikket. Az speciál érdekes módon, abszolút véletlen szerintem a Mások újságnak a történetéről szólt, és ugyebár ez meg a 10 éves évfordulója volt a Humannek. Említettétek 2011 őszét. Hivatalosan október 22-én jelent meg az első száma a nyomtatott Humannek, és a Konfetti Partin osztogatták, nem jut eszembe a szórakozóhely neve, ott a Nagykörúton, Orfeumban. Tehát ott volt az első Human magazinnak a terjesztése, meg persze máshol is. Szóval 2011. október 22-én. Hogy kezdődött az egész? Honnan jött az ötlet, hogy indítsatok egy újságot? Mi volt a cél? Igazából a cél sose az volt, a cél az legelején sose az volt, hogy egy magazin induljon. Szóval sosem azt terveztük a legelején, hogy akkor itt lesz egy férfi meleg magazin, hanem a Fehérdi Csabáék, akik alapvetően alapítói voltak a Humannek, ők először csupán azt tervezték, hogy legyen valamilyen reklám felület, ami a konfetti partikat tudja reklámozni, és írjunk bele néhány cikket, és így legyen olyan, mint egy magazin, de igazából egy nagy-nagy reklámfelület legyen. És szerintem először erre is törekedtek így az első számnál, de aztán Váradi Sanyi lett ugye a főszerkesztő, az első főszerkesztő, és ő azért elég korán így ráeszmélt, hogy ebből lehet egy kerekebb dolgot csinálni, akkor keresett fel engem, mert tudta, hogy én akkor már újságíró voltam, vagyis így bontogattam a szárnyaimat újságíróként. Akkor 22 évesek voltunk talán, úgyhogy még nagyon-nagyon zsengék voltunk. És így szép lassan átfejlődtünk azért egy magazinnál. Szerintem már az első számunk is
nyilván egy magazinszerű dolog volt, de aztán erre törekedtünk, hogy folyamatosan fejlődjünk, és hogy ne csak egy reklámanyag legyünk, és ne csak a konfettiről szóljunk. Annyi, hogy egy jó ideig a B4-es oldal, szóval az újságnak a leghátsó része, az mindig ki volt bérelve a konfetti partiknak. És akkor, akit említettél, Fehérdi Csaba, ő volt a tulajdonos, Igen. és a konfettinek a szervezője is, ha jól értem? Igen, mindkettőhöz erősen kötődött. Váradi Sándor pedig az első főszerkesztő. Így van. Jó. Beszéltél a célokról, hogy akkor alapvetően így a buli népszerűsítésére indult, de hogy milyen cikkek voltak, milyen témák voltak emellett mondjuk az első számokban? Hát én, ha magamban indulok ki, és ez is szerintem jól példázza az újságnak a zsenge jellegét, hogy engem például a Váradi Sanyi úgy keresett meg, hogy ez 2011. október, én előtte jöttem haza Brüsszelből, volt egy európai parlamenti gyakornoki program, amiben részt vettem, és akkor a Sanyi mondta, hogy jártam több helyen akkoriban külföldön, hogy akkor írhatnék arról, hogy nekem meleg szemmel milyen volt Brüsszel, milyen volt Skopje, milyen volt Minsk. Emögött nem volt egy kidolgozott... Nem így volt. Hát nekem így maradt meg. Így maradt meg? Igen. És akkor így írtam városokról egyrészt. Másrészt pedig 2012 nyarán volt a Eurogames Budapesten, ami egy nemzetközi LMBTQ sportrendezvény volt. Akkor került először megrendezésre Közép-Kelet-Európában, és annak a protokollfőnöke voltam, és volt egy ilyen megbeszélés is, hogy ennek Eurogames-ről is cikkek, minden egyes nyomtatott számban, és akkor arról is volt, de hogy amögött sem volt szerintem még egy olyan kidolgozott koncepció, hanem voltak Eurogames-es cikkek, meg mondom, nekem voltak ilyen országokról, meg városokról szóló cikkeim, én így vettem részt benne. Nem a Eurogames-el kezdődött az egész? Mert én úgy emlékszem, hogy is akkoriban úgy rémlik az beszélgettünk interjútból, a de lehet, hogy Eurogames-ről, mert tisztán emlékszem, hogy te ilyen nagyon őszintén, semmilyen stratégiai céllal meséltél a Sanyinak a Eurogames-ről, hogy ez kerüljön be a magazinba, mert mégiscsak Magyarországon, meg Budapesten lesz egy ilyen meleg rendezvény, ami akkoriban amúgy tök természetes volt. És akkor a Sanyi nekem még mondta is, hogy mennyire stratégikus gondolkodású vagy, de én megmondtam neki, hogy szerintem itt tényleg egy őszinte cél volt. De aztán lehet, hogy én emlékszem rosszul. Én arra is emlékszem, hogy közben még mandulagyulladásom volt, miközben ez a megbeszélés volt. Ez benne van az interjúban is, amit Igen? adtál annó a 10. évfordulón, és te emlékszel erre, hogy például te milyen témájú cikkeket írtál így az elején? Fú, nekem nagyon hamar ilyen olvasószerkesztői feladatom lett, és az első cikkémre, hogy őszinte legyek, annyira nem emlékszem. Emlékszem, hogy volt egy fiktív interjú egy íróval, aki mintha kiadott volna egy melegekről szóló könyvet Magyarországon, de ez egy fiktív kitalált interjú volt, és mindenki bevette, és mindenki kereste rajtunk, hogy hol van ez a könyv. Mert akkoriban az azért ilyen nagyon nagy dolog lett volna, hogy megjelenik egy olyan könyv Magyarországon, ami kőkeményen LMBTQ témájú, de azért nehéz erről nagyon beszélni, mert 15 éve ez teljesen más világ volt. Most ez hülyén hangzik, mert csak 15 év telt el, de furcsa volt az, hogy megjelenjen egy könyv melegekről, még nem használtuk az LMBTQ szavakat, vagyis betűket. Emlékszem, hogy volt is egy címlapunk, ahol erről indítottunk ilyen vitát, hogy valóban kell ez a sok betű. Akkoriban még meleg férfi magazin voltunk, és lehetett meleg férfi magazin lenni. Ma már azért egy idő után mi is LMBTQ magazin lettünk. Én nem emlékszem így emiatt a cikkeimre, mert mindig így próbáltam haladni a világgal, meg én nagyon hamar olvasószerkesztő voltam, szóval én inkább rajta tartottam a tekintetemet azon, hogy miről szóljon a magazin. De ezt azért annyira nagy erőkkel nem lehetett irányítani, mert nyilván mindenki charityben dolgozott, úgyhogy aki írt, annak örültünk, hogy írt, és örültünk, hogy bármiről írt. Próbáltuk a jó cikkeket előnyben részesíteni, a rosszabb cikkeket átalakítani jobb cikkekké, amennyire tudtuk, és hogy ne legyen sértődés. De hát ez egy óriási összetartó dolog volt, és örültünk minden segítségnek, örültünk minden cikknek, minden fotónak, minden jó szónak, minden hirdetőnek. Ez az elején
valahogy egy szeretetteli harc volt a túlélésért, ahol tök támogattuk egymást, de nagyon-nagyon nehéz volt. De tényleg hónapról hónapra tartottuk fenn a magazint. Nagyon nehéz harcok voltak ezek. És hogy állt össze a csapat, illetve tehát, hogy volt arra kapacitás, hogy tényleg nem tudom, profi marketinges, profi kézmányszerkesztő, olyan újságírók legyenek, akiknek már volt gyakorlatuk? Hát nem. Nem. Ez egy nagyon fiatal csapat volt, de szerintem, legalábbis én úgy emlékszem, hogy aki Humanes volt, arról így tudták az emberek, hogy Humanes, vagy tudták, hogy ő a Humanben ír, vagy hogy a Human csapatához tartozik. Nem azt mondom, hogy ranggal járt, mert abszolút nem járt ranggal, de szerintem menő volt Humanesnek lenni, és nyilván, hogyha valaki jobban értett valamihez, annak megpróbáltuk kihasználni a tudását, de nekünk ott mindent meg kellett tanulni. Szóval ott voltunk a 20-as évei elején járó fiatalok, és nekünk meg kellett tanulni a marketinget, a weblap szerkesztést, nyilván ilyenek azért kértünk fel embereket, az, hogy hogyan működik egy nyomda, mit hogyan kell leadni, hogyan kell korrektúrázni, hogyan kell képet szerkeszteni, hogyan dolgozzunk együtt a grafikussal. Megtaláltuk a szakmabelieket, szóval voltak fotósaink, meg voltak grafikusaink, de egy kicsit ilyen autodidakta dolog volt az egész, hogy megtanuljuk, hogy hogyan kell vinni egy magazint. De mindenki iszonyat lelkes volt, és boldog volt tőle, és 15 éve ez abban is más világ volt, hogy valahogy biztosak voltunk benne, hogy a demokrácia az előre tart, és nem tud hátrafele menni. És már fideszes időket éltünk, szóval már egy éve a Fidesz volt hatalmon, de még nem voltak ezek a mai fideszes borzasztó nagy túlkapások, és azt éreztük, hogy itt jön egy tök jó jövő, egyszer csak lesz euró, egyszer csak lesz melegházasság, és majd egyre jobb és jobb lesz a világ, ahogy megy az idő, ahogy mi is idősödünk, ahogy a magazin is idősödik, úgy minden egyre szebb lesz. És ez a fajta pozitivitás, ami akkoriban így bennünk volt, meg benne volt a levegőben, ez borzasztóan tolta előre szerintem az újságot. Még esetleg vannak emlékeitek, hogy kik voltak akkor még így a kezdetekben, mondjuk az első évben az újságban, a munkatársak között, akit meg lehet osztani? Ja, hát neveket mondhatunk, de szerintem sokat nem ad hozzá a beszélgetéshez, ha neveket mondunk. Amit az Ádám mondott, szerintem az jól megragadja, hogy hasonló korú meleg fiúk írtak elsősorban cikkeket, meg talán egy-két hetero lány ismerős, meg akinek volt újságírói tapasztalata, vagy hasonló tapasztalata. És az egyébként, amíg volt nyomtatott magazin, nekem az maradt meg benyomásként, hogy az kb. Jellemző volt mindvégig, hogy létszámban körülbelül ennyien voltunk, mindig ilyen 10-12 ember maximum, aki állandó író volt, és ez a ilyen típusú gárda, tehát hogy meleg fiúk, meg esetleg még néhány lány, hölgy, attól függ milyen korosztályból jött, mert voltak idősebb hölgy kolléga is például egy időben. Volt, aki időre eltűnt, aztán később visszajött, egy-két évvel később. Ugye Ádám, te is volt, hogy nem voltál a csapat része, igen, aztán visszajöttél egy néhány hónap múlva. Ez ilyen organikusan változott végig. És akkor leszbikusok nem voltak. Ez talán összefüggésben volt az is, hogy a fő célközönség azért az talán kimondható, hogy a meleg férfiak voltak? Nem, mi nagyon akartuk a leszbikusokat, nagyon sokáig küzdöttünk a leszbikusokért, és akkoriban volt is egy leszbikus újság, már sajnos nem tudom. Dyke. Nem a Dyke, még nem, szerintem nem a Dyke volt, de volt egy hasonló kezdeményezés, csak ők az elejétől kezdve online voltak, és printben nem jelentek meg, és mi emlékszem, hogy mindig próbáltunk feléjük közeledni, amit így boldogan is vettek, de valahogy ők így mindig kijelölték a határokat, hogy nektek megvan a ti csordátok, nekünk is megvan a mi csordánk, nem kell őket annyira egybeereszteni. De mi az elején azért nagyon törekedtünk erre, de szerintem azért a Humannek volt tényleg egy olyan időszaka, amikor így küzdöttünk azért, hogy életben maradjunk, és amikor Erdélyi Zsolt például átvette a magazin irányítását, az valami elképesztően erős alapokat adott. Mert az elején volt lelkesedés, aztán jött Zsolti, aki pedig behozott egy kőkemény üzleti nézetet az egészbe,
sokkal jobban értett a bizniszhez, sokkal jobban pénzt akart keresni ebből, ami jót tett a magazinnak nyilván, mert hogyha pénz volt, akkor jobb lett a papír minősége, hosszabb lett a magazin, több terjesztési pont volt, és onnantól kezdve, hogy lett valamivel nagyobb pénzügyi biztonságunk, ami azt jelentette, hogy csak 3 hétig volt ekkora a gyomrunk, hogy meg tud-e venni a következő magazin, nem 4 hétig, szóval azért ez olyan iszonyat brutál pénzügyi alapokat jelentett, de utána tudtunk kezdeni úgy gondolkozni, hogy jó, akkor mi egy LMBTQ magazin vagyunk, és akkor milyen felelősségeink vannak, hogyan tudjuk megszólítani a leszbikusokat, hogyan tudjuk megszólítani a transzszexuálisokat, hogyan tudjuk a transznemű közösséget valamilyen szinten biztosítani nekik teret, hogy beszéljenek ők is magukról. Szóval ez a fajta logikus és aktivista gondolkodás, ez azért ehhez kellett néhány év, hogy kicsit talán mi is felnőjünk, illetve a magazin is velünk együtt biztosabb legyen. Már korábban meg akartam kérdezni, most eszembe jutott újra, hogy a név az honnan jött, és mit jelent? Van-e valami mögöttes tartalma, vagy mit akartatok kifejezni a Human névvel? Bocsánat, hogy mindenit válaszolok. De amúgy nincs nagyon. Én tudom, hogy mi volt az első munkanév, hál' Istennek nem az lett. Az egyik, Sanyi az interjúban emleget egy másik. Elmondta a Gézát. Igen. Mit? A Gézát. Ja, nem. Nem? Ó, jó, oké. Egy másik verzió van egy Komolyan? interjúban, igen. Mert volt, én úgy tudom, hogy először volt arról szó, hogy Géza lesz a magazin neve. Szerintem, hogyha ez lett volna, akkor most nem ülnénk itt. Akkor biztos, hogy nem futottunk volna be 15 évet. Nem tudom, amikor nekem a Sanyi ezt már a Váradi Sándor késztényként mondta a második meetingen, hogy na végül Human leszünk, én ott mosolyogtam egyet, hogy Hungarian Man, mondta, hogy ja, végül is. Szerintem ezt jelent. Nekem mindig ezt jelentett, hogy Hungarian Man, és közben emberek. Jó. Ez Akkor mit van egy hozzátenni? harmadik verzió is a Váradi Sándor interjújában. Hát ő azt mesélte annak idején, ebben a 10 éves számban, hogy eredetileg Hangman Oh, wow. lett volna, mert hogy a tulajdonos igazából kim volt azt hiszem Madridban, és ott látott egy szórakozó helyen egy magazint, ami alapvetően pornómagazin volt, és egy olyasmit szeretett volna kiadatni, csak hogy a Váradi Sanyi ezt nem szerette volna, és akkor így átalakult a projekt más típusú újsággá. Legalábbis erről meséltem ebben a 2021-es interjúban. Jó, ezt a lort én sem tudtam, de hál' Istennek, hogy a Human mellett döntöttünk. Még annyit tennék hozzá, hogy talán leszbikus magazin, mondjuk ez későbbi, de ugye van a Krit.hu a mai napig, ahol a szerkesztőség leszbikus elsősorban. Szerintem velük is beszéltünk amúgy annó. Biztos. Említetted 2013, illetve évszámot nem említettél, de jól nem hiszem 2013-ban volt a tulajdonosváltás, és akkor jött Erdei Zsolt a csapatba, hogy milyen változásokat eredményezett ez most azon túl persze, hogy mondjuk új tulajdonos van? Kisebb lett a magazin mérete, de vastagabb lett, de kisebb lett. Human magazin lettünk akkor hivatalosan, mert előtte simán Human voltunk, viszont jogilag kellett tennünk néhány lépést, hogy hivatalosabban létezzünk. Talán most már lehet erről beszélni, talán most már nem érnek minket utol, snit. De az elsőben nem volt bejelentve a Human a kellő központoknál és a kellő hivataloknál. Egy év után lettünk Human magazin, és ezért is van, hogy a 2013-as számoknál, vagy talán 2012-es számoknál is újra első évfolyam és első szám van. Szóval ott alapvetően jött a Zsolti, és az egészet hivatalossá tette. Szóval ez volt az első lépés. És a Zsolti hozott magával néhány embert, akiknek pedig voltak jó networking kapcsolatai, és elkezdtünk az egészről úgy gondolkodni, és elkezdtük az egészet úgy látni,
Persze tök jó, hogy összevadásszuk a különböző meleg szórakozóhelyeket, vagy szexboltokat, vagy szaunákat hirdetőként, és beszedünk tőlük valamilyen mennyiségű pénzt, és ebből megpróbáljuk fenntartani a magazint. De szerintem a Zsolti hozta azt a szemléletet a Humanbe, hogy de miért nem hirdet egy BMW? Miért nem érjük el azt, hogy egy Rolex hirdessen? A Rolex aztán sose hirdetett, de még mindig nyitottak vagyunk rá. De BMW hirdetésünk például lett. És ő mondta azt, hogy igenis küzdeni kell, és igenis el kell érni azt, hogy ha azt látjuk a nyugati LMBTQ magazinokban, hogy nagymárkák is hirdetnek, és úgy kezelik, mint egy rendes, profi, összetett médiaterméket, akkor mi is csináljuk ezt a Humannál. Csak itt pedig nyilván fel kellett nőni ehhez a magyar marketing társadalomnak, meg a magyar társadalomnak is, úgy, hogy közben pedig egyre nagyobb lett az ellenszél a Magyarország kormánya miatt. Hogyha már így a nyugati magazinokat említed, mennyire voltak minták a nyugati ilyen meleg magazinok, vagy LMBTQ magazinok? Követtétek, hogy nem tudom, Spanyolországban, USA-ban, Angliában milyenek a magazinok, akár kinézetre, tartalmilag, és így tovább? Print szinten mindig nagyon-nagyon átlapoztuk ezeket, megnéztük, hogy alapvetően a tördelést, alapvetően a témákat, próbáltunk belőlük tanulni, próbáltuk megnézni azt, hogy ők hogyan tudnak jól működni, mennyire diverzek, mennyire nem diverzek, illetve emlékszem, hogy mindig vezettük azt, hogy kik hirdetnek az ilyen nagy magazinoknál, de aztán mindig azt láttuk, hogy ezeket a cégeket felkerestük Magyarországon is, de aztán nyilván gyorsan rádöbbentünk azt, hogy Németországban vagy Angliában természetes egy IKEA számára, hogy hirdet egy meleg magazinban, az Magyarországon nem biztos, hogy igaz. Viszont az online szerintem borzasztóan fontos volt az, hogy mi történik a online LMBTQ sajtóban. Ez is akkor tájt indult el, nem? Tehát 2014 Nagyjából indult a honlap. 13-14. Igen. És mi volt a cél a honlappal? Hogy kiegészítse a magazint, vagy valami teljesen más felület legyen? Nekem úgy maradt meg, hogy az első egy-két évben ott az első számú cél az volt, hogy ami megjelent a nyomtatott magazinban, az idő után felkerüljön a honlapra is, és mellette volt ad-hoc jelleggel olykor-olykor kizárólag a honlapon megjelenő cikk, de azokat ne úgy képzeljétek, hogy nagy hozzáadott értéket képviseltek, hanem ezek elsősorban nemzetközi híreknek az átvétele volt, és magyar fordítása volt, hogyha volt valami releváns magyar hír, akkor azt ott megírtuk, ami mondjuk 2-3 bekezdés, és ezért meg ugye a hírciklus rövidsége miatt nem lett volna értelme beletenni a nyomtatott magazinba, de az online-ban jól nézett ki, igen. És az, hogy ennyire korán, tehát már 2014-ben elkezdődött a honlapnak az építése, meg más közösségi média platformok, főleg az Instagram, az egy nagyon jó döntés volt így utólag visszanézve, mert aztán egyre kevesebb relevanciával rendelkezett a nyomtatott magazin, hogy haladtunk előre az időben, főleg a Covid években, és nagyon jó volt az, hogy nem az volt, hogy úristen, most hirtelen létre kell hoznunk egy online közösséget, egy online követői tábort, hanem az már ott volt felépítve az előző 5-6 évben. És az online tér egyébként, tehát ez volt az első szerintem 1-2 év, hogy az első számú cél az volt, hogy megmentsük a online térben is a nyomtatott magazin cikkeit, de aztán egyre nagyobb hangsúlyt kapott az, hogy napi szinten legyenek cikkek. Hangsúlyozom, megismétlem, hogy nemzetközi cikkek átvétele, meg a rövidebb hírciklusú magyar témáknak az átvétele. És ehhez már gyakorlatilag külön stáb is volt a Humanen belül, akik csak az online cikkekkel foglalkoztak. Mindig ilyen 2-3-an voltunk, és az volt szerintem ilyen körülbelül 2015-től, 16-tól a kimondott cél, hogy lehetőség szerint napi 2-3 cikk jelenjen meg a honlapon. És ezzel párhuzamosan ugyanúgy felkerültek a nyomtatott magazin cikkei is. Körülbelül úgy volt, hogy napi 1. És az nem mondom, hogy kitöltött egy egész hónapot, de mondjuk egy 30 napos hónapból egy ilyen 2 hetet kitöltött az, hogy napi 1 nyomtatott magazinos cikket is felvittünk a honlapra. Az kezdettől tudatos választás volt egyébként, hogy egy ingyenes magazint csináljatok?
Szerintem igen, mindig eljátszottunk a gondolattal, hogy legyen fizetős a magazin, de úgy voltunk vele, hogy egyrészt nem láttunk rá esélyt, hogy ezt az újságot árulni akarjuk, akkor ebből valóban fenn tudnánk tartani. Másrészt pedig egy idő után szerintem nagyon komfortosan éreztük magunkat ebben a verzióban, ahol a hirdetések eltartanak egy ingyenes magazint. Meg azért így is láttuk, hogy ezzel is tud fejlődni a magazin. Azért az elején ilyen 30-valahány oldallal indultunk, és amikor szerintem volt azért egy aranykora a Humannek, akkor már 64 oldalon jelentünk meg, emlékszem, hogy 96 szóróhelye volt Budapesten a magazinnak, és azért tényleg nagyon jó hirdetőink voltak, és azok a hirdetők már fél évre írtak alá, vagy egy évre írtak alá szerződéseket, és nagyon sokan keresték már magát a Humant, hogy látunk titeket, értünk titeket, szeretnénk nálatok hirdetni, vagy szeretnénk nálatok PR cikket megjelentetni. Úgyhogy igazából volt egyfajta biztonságunk. Természetesen ennek a fajta pénzkeresésnek azért voltak még egyéb fajtái, mert próbáltunk, emlékszem, webshopot csinálni, ami néha jól ment, néha nem ment jól. Voltak például a Szamossal közös csokoládé termékeink, kiadványaink, termékeink, azok tök jól mentek, és tök menő termékek voltak, de azt hozzá kell tennem, hogy ez kőkeményen a Zsoltinak a munkája volt. Szóval szerintem a Humannek a történelmével kapcsolatban nagyon meg kell jegyezni azt, és be kell vésni a történelemkönyvekben, hogy a Human történelem az valóban a Pink Marketing történelme is volt Magyarországon, mert Zsolti nem csak ilyen hideg hívásokkal kereste az embereket, hogy na léci hirdessél, hanem ő marketing reggeliket rendezett szakmabeliekkel és a marketing világnak a képviselőivel, ahol előadásokat tartott, hogy miért jó az LMBTQ közösségnek hirdetni, miért jó vásárlóközönség az LMBTQ közösség, hogyan lehet úgy hirdetni, hogy ez ne pinkwashing legyen, hanem pink marketing maradjon. És mi rendesen okítottuk, és készítettük fel a hirdetőket, hogy itt van ez a lehetőség, mert azt láttuk az elején, hogy ha bekopogtattunk egy nagyobb céghez, mindegyik azt mondta, hogy fú, értem, fú, tök vonzó, nyilván nagyon olcsók voltunk egy nagyobb média kiadványhoz képest, szóval tök megérte nálunk hirdetni, ez máig így van. De mindenki azt mondta, hogy de hát Magyarországon ezt nem meri meglépni, megvárja, amíg a konkurencia meglépi, és hogyha a konkurencia hirdetett, és látta, hogy nem lett belőle semmi baj, akkor majd ő is hirdet. És ezért kezdte el Zsolti ezt a pink marketingnek a oktatását igazából, és hogyha nem jött volna a propagandatörvény, akkor ez szerintem még jobban szárnyalt volna, és még inkább erősebb lett volna. És a végén már nagyon menő együttműködéseink voltak, nagyon menő márkákkal, akiken érződött, hogy nem csak azért akarnak hirdetni, és ez szerintem az összes hirdetőnkre amúgy igaz volt, hogy Magyarországon számukra ez nem csak egy lehetőség volt, hogy elérjenek embereket, hanem én az összes hirdetőnkön azt láttam, hogy ők tényleg segíteni akarják ezt a közösséget, és büszkék akarnak lenni, hogy ők az a cég, akik Magyarországon egy LMBTQ magazinban hirdetnek, és tök jó elánnal és attitűddel csinálták ezt az egészet. Na, az egyik kérdés, amit fel akartam tenni, már most részletesen válaszoltál, csak akkor kiegészíteném, hogy elhangozzon ez is, hogy 2016-ban volt elveg az első Pink Marketing Branch esemény a Human szervezésében, marketing szakembereknek és cégvezetőknek. 2017-ben részt vett a Human a Fitur Madrid turisztikai kiállításon, majd a Hung Expon volt, utazás kiállításon, előadás sorozat, és később is voltak különböző folytatások, szóval ez egyértelműen tudatos lépés volt. Ezt akartam kérdezni, hogy ez hogy alakul, de akkor erre már válaszoltál. Még mielőtt egyéb tevékenységekre a magazinon kívül rákérdeznék. Bocsánat, én még kiegészíteném, amit Ádám mesélt arról, hogy mondtad, hogy a csúcson 96 helyen voltunk elérhetők, és én, mint mezei cikkíró, én akkor éreztem, hogy hú, ez megkomolyodott ez az egész projekt, mikor olyan helyeken ott voltunk, hogy fitnesstermek, a mozik, ott voltunk a Ludwig Múzeumban, a Művészetek Palotája mellett, de akkor éreztem, hogy
A végén már Ez a egy- munkában is. Na, pláne. Tehát akkor éreztem, ez egy igazán komoly dolog. Vagy amit még érdemes megemlíteni, hogy a címlap Arra rá akartam koncepciója milyen kérdezni. volt. Akkor Arra lesz egy kérdésem. Jó. Viszont most eszembe jutott egy másik, hogy beszéltünk arról, hogy ingyenes volt az újság, viszont egy idő után meg lehetett rendelni, úgyhogy házhoz lehessen szállítani, és ez volt fizetős szolgáltatás, ha Igen, jól igen, emlékszem. igen. Ez mondjuk abban a szempontból is ilyen fontos lehetett, hogy ha jól értem, alapvetően Budapesten terjesztettek az újságot, és vidékre így talán jobban eljutatott. Igen, ez leginkább a vidékieknek szólt. Szerintem volt próbálkozás vidéki terjesztésre, de a terjesztést is meg kellett tanulnunk. Szóval például az, hogy 96 helyre eljusson egy magazin, az óriási munka volt. És én emlékszem egyszer, hogy a legelején mi vittük ki a lapokat. Nekem volt egyszer, emlékszem, egy napom, amikor Budára, amikor egy óriási nagy bőrönddel elindultam, ami tele volt, nem tudom, 20 kilónyi Humannel, és azt nekem ott 23 évesen el kellett vinnem különböző budai helyekre, nyilván mindig egyre magasabban és magasabban volt. Jóga stúdiókba, emlékszem, hogy le kellett mennem egy sex shopba ezzel az óriási bőrönddel átadni néhány Humant, és meg nem tudom, hogy az utcaembere mit gondolhatott, hogy a sex shopból, ami egy pincében volt, jövök fel egy óriási bőrönddel, és izzadva próbálom kihúzni onnan. De az elején még így volt a terjesztés. Aztán utána arra is lett egy emberünk, arra is lett egy rendszerünk, arra is lett egy Excel táblázat, ha valamihez volt Excel táblázat, akkor annak lett rendszere. És a terjesztés pedig aztán megállt inkább Budapesten, de szerintem azért vidéken is próbálkoztunk. De nagyon-nagyon sokan keresték, hogy hol van vidéken a magazin. Szóval iszonyatosan. Volt időszak, amikor tényleg nagyon keresték a magazint, és nagyon gyorsan fogyott a magazin, és elkapkodták a magazint, és az mindig nagyon jó érzés volt. Azt lehet tudni, vagy is megosztható, hogy milyen példányszámban jelent meg az újság? Te emlékszel? hát ilyen 2-3 ezer, Ja, nagyjából. én ezt mondanám Igen, szívből. néhány ezer volt a csúcson. Hát ha arra gondolok, hogy a csúcson volt 96 terjesztési hely, azért mindenhova jutott legalább 20 magazin, az volt szerintem a minimum, mert egy csomagban volt 20 újság, Igen, tényleg. és ha ezt tehát a 96-ot megszorzom 20-szal, akkor nagyvonalúan mondjuk azt, hogy az 2000 minimum. És ez a minimum a 20 darab volt tovább, ennél sokkal több került. Kicsit visszatérve a működésére az újságnak, vagy a szerkesztőségnek, volt ő már mindig egy főszerkesztő, és akkor ez a 10-12 fős csapat, aki írta a cikkeket, meg ugyebár a korrektor, kiadványszerkesztő, stb., hogy ez hogy működött. Mondjuk a hónap elején volt egy ilyen szerkesztőségi meeting, ahol megbeszéltétek, hogy akkor nem tudom, ki miről írjon, vagy milyen aktualitás lesz, vagy éppen beestek témák a szerkesztőségbe, tehát ez hogyan derült ki, hogy akkor mi fog megjelenni majd a nyomtatott számban? Hát én nálam személy szerint ez úgy működött, hogy nekem mindig voltak ötleteim, de ötletek alatt ezt úgy értsétek, hogy mondjuk a következő 10 számra egy rovatot írni, és akkor abban mi lesz a téma, amit szeretnék feldolgozni. És nekem így ment személy szerint. Azt tudom, tényleg így a Ádám, meg a Zsolti, meg a Képen aktuális főszerkesztő volt, érdeme volt, hogy ami ötletem volt, arra mindig igent mondtak, és azt végig tudtam vinni. Azért én nagyon hálás vagyok, mert nagyon sok a szívemhez közel álló témáról tudtam írni. Tehát például volt rovat, ahol bemutattam magyar drag queeneket, és akkor velük volt interjú. Akkor volt hívvel élőkkel egy rovatom. Volt, ahol én magam írtam arról egy éven keresztül, hogy nekem milyen hívvel élni. Akkor még azt anonim cikkeként írtam meg őket, de hogy erre is volt tér, és ez nagyon fontos volt. Vagy az első rovatom, és talán az volt a kedvencem, és szerintem annak te voltál aztán a névadója, az a Csak a Danit érdekli, aminek semmi köze nem volt az LMBTQ világhoz, de hogy ilyen kis butuska, érdekes apróságok, meg emberek bemutatása volt a rovatnak a célja. Egyfajta TikTok volt nyomtatva. Igen, és borzasztóan élveztem, és azt szerintem tovább is ment, mint egy évig. Tehát nekem így működött a cikkírás, hogy volt egy rovatom, és akkor mindig elküldtem éppen aktuális főszerkesztőnek szerintem, hogy a következő számban kivel és miről szeretnék írni.
Én nyilván csak azt tudom elmondani, hogy amikor én voltam a főszerkesztő, akkor hogy működött nálunk ez a dolog. Nagyon fiatalon lettem főszerkesztő, és amúgy akkoriban ez természetes volt, most így lassan 37 évesen visszagondolva meglepődök néha, hogy a Zsolti egy 23 éves ember kezébe adta a magazint, mert az azért egy nagyon kemény felelősségvállalás volt akkoriban, főleg, hogy akkor lett egy ilyen új korszakváltás a Humanben, kicsit szélszközpontúbbak lettünk, kicsit politikaiabbak lettünk, elkezdtek jönni a szelek nyugatról, hogy már nem szabad csak úgy gondolkozni, hogy meleg férfi, hanem közösségbe kell gondolkozni. Szóval nagyon-nagyon sok dolognak... Igen. Szóval nagyon máshogy kellett hirtelen nézni a dolgokat, és addig a Human tényleg egy ilyen baráti játszótér volt, és akkoriban alakult át azért egy felelősségé. És akkoriban tényleg úgy működött, hogy én emlékszem, hogy havonta egyszer összeültem a Zsoltival, ahol átbeszéltük az anyagi helyzetét a Humannek, hogy mennyi pénzt kell összeszedni a következő számra, hogy megjelenhessen, és az azt követő számra hogyan tudunk elkezdeni spórolni. Abból kiszámoltuk a nyomdai költségeket, az oldalszámot, akkor meglett az oldalszámot, meghallgattuk az ötleteket a szerkesztőktől, megbeszéltük, hogy lesz-e fotózás, nem lesz fotózás, annak mennyi költsége van, hogy ér a nyomda, milyen ünnepnapok vannak, hogy tud az egész utána kikerülni. Úgyhogy az egész egy elég hosszú folyamat volt, és aztán a végén mindig volt egy 36 órás lapzárta, amikor, na azokat az estéket szerintem sose felejtem el, amikor Abonyi Zoltán és én 36 órán át ültünk a gép előtt, és ő volt a kiadványszerkesztő, igen. Én még egyszer átolvastam az egész magazint, korrektúráztam, és szerencsétlen Zolinak a hátam mögött voltam, és pixelenként igazgattam a magazint, amíg nem éreztem azt, hogy elértem egy határt a 30. óránál, hogy ezt már nem szabad. Úgyhogy azok kemények voltak. Remélem a többi főszerkesztőnek is ennyire kemény volt. Akkor a teljességényével soroljuk föl a többi főszerkesztőt, csak az a sorrend miatt puskázom. Tehát Váradi Sándor volt az első, utána Kanicsár Ádám András, lapozzunk, Balog Máté, Filákoviti Radojka és Kocsis G. János. Nem hagytam ki senkit, Nem. ugye? Bocsánat, arra mondtam, hogy ezt körbeadhatjuk a közönségnek? Csak lehet, hogy még puskáznék belőle időnként, de majd a hogy- beszélgetés De után én meg addig lehet amúgy nézni. elhoztam a legelső Humant, azt szívesen körbeadom. Bár nem tudom, mostanában rosszul járnak azok a helyek, ahol állam által nem szívesen látott dolgokat adnak körbe műanyag zacskókban, de... Szóval ez a legelső szám 2011-ből, és egyébként, ha jól hiszem, az legutolsó nyomtatott szám is Így hasonló, van. ennek a képnek a felhasználásából egy másik verzió készült el. Hogyha már a borítókról esett szó, meg te is mondtad, meg illetve te említetted, hogy ott volt azért valami koncepcionális változás, ez nekem is rémlik az egyik interjúból, hogy erre mi volt jellemző, tehát hogy hogyan dőlt el, hogy mi lesz a borítón, hogyan zajlottak a fotózások, és mi volt az a bizonyos változás. Hát az elején stockfotók voltak a borítók, nem volt jobb ötletünk, de az is emlékszem, hogy tényleg így, csak azért mondom ezeket a mikrosztorikat, mert így látszik, hogy mennyire gyerekek voltunk még ebben az egészben, és mennyire vékony jégen táncoltunk a létezésben. Emlékszem, hogy ez éveken keresztül ment amúgy, hogy volt valami előfizetésünk, valami nagyon kedvezményes, nagyon akciós előfizetés, ahol naponta csak 10 képet lehetett letölteni, és fel volt osztva, hogy melyik szerkesztő melyik nap tölt le 10 képet, és hogy így le akartuk rabolni az összes képet arról az oldalról, ami LMBTQ volt, vagy amin bármilyen szinten egy jóképű férfi volt. Igazából az elején jóképű férfiak voltak nagyjából. Aztán ott elkezdtek jelentkezni emberek, hogy közelebb kerültek hozzánk, vagy bekerültek ebbe a networkingbe, voltak kreatív ötleteik. Aztán elkezdtünk fotózásokat csinálni, ott például Dani is volt címlapon. Aztán jött egy időszak, amikor pedig szerintem az volt úgy nagyjából a fénypont, amikor tényleg nagyon profi működtünk, akkor pedig már voltak nagy interjúink, és mindig a nagy interjúinkról csináltunk egy-egy fotósorozatot, és
azok pedig már nagyon erős koncepcióval bírtak, de mindig nehéz volt a címlap, az mindig egy nehéz dolog volt, mert nyilván célunk volt, hogy bekerüljünk egy Műpába, bekerüljünk egy Ludwigba. És voltak olyan címlapjaink, amik aztán sose születtek meg, mert hogyha az lett volna a címlap, akkor nem tudunk bekerülni a Ludwigba, mert ők nem teszik ki. Viszont, hogyha nem kerülünk be a Ludwigba, a Ludwig nem fog hirdetni. Úgyhogy mindig így, valamennyire mindig tudni kellett a helyünket, hogy meddig lehetünk bátrak, hogy pénzügyileg ne sérüljön a magazin, de közben mégiscsak egy meleg magazin legyünk, vagy később már egy LMBTQ magazin legyünk. Nagyon-nagyon akartunk transz címlapot, nagyon-nagyon akartunk roma címlapot, ezek aztán mind megvalósultak, de ezek nagyon nehéz utak voltak, mert ott 23 évesen vagy 24 éves fiúkból álló bagázs így hirtelen nem tudja, hogy most akkor hogyan szervezzen le egy transznemű címlapot, hogyan találja meg az embereket hozzá, hogyan legyen pénze egy fotózásra, mert az interneten még nem volt annyi fotó. De aztán ezeket így volt 15 évünk rá, és mind bepótoltuk szerencsére. És nekem például a kedvenc címlapom az pont a roma aktivistákkal készült címlapunk, ami lenyűgöző lett. És akkor ez tudatos volt, hogy az utolsó, nem tudom, 3-4-5 évben már inkább így mondjuk ismert LMBTQ személyek, művészek, aktivisták, politikusok, stb. Szerepeltek a címlapon? Igen, mert én mindig arra gondolok a Human történelménél, hogy az elején mindig úgy csípoltak minket, hogy a meleg kiskegyed, és mindig mondtam a Zsoltinak, hogy nevezzenek minket meleg kiskegyednek, de akkor el fogjuk érni, hogy mi egy meleg National Geographic legyünk. Legyen ez a cél. Talán meleg National Geographic nem lettünk, de talán egy meleg Cosmopolitan igen, és amikor már ilyen Cosmopolitannek éreztük magunkat, vagy már tényleg ilyen komoly magazinnak éreztük magunkat, akkor így azt láttuk útnak, hogy jó, akkor híres emberek legyenek a címlapon, mert már ha bekopogtattunk hozzájuk, akkor tudták, hogy miről van szó, tudták, hogy kik vagyunk. Sőt, volt, aki nagyon címlapra akart kerülni. De mondjuk pár példát. Nekem még megmaradt az Alföldi Róbert, mint címlapon, meg nagy interjú volt vele, de voltak más színészekkel is, színésznőkkel. Péter Fibori, Borbély Alexandra, ők is voltak címlapon, nyilván Steiner Kristófék, Pál Marciék is voltak címlapon. Akkor roma aktivisták. Roma aktivisták, transzaktivisták, ők voltak a Covidos címlapon, emlékszem. Soma Mamagésa is volt címlapon. Volt egy Magyar Ligában játszó leszbikus focista női pár a címlapon, nekik egy esküvői címlapjuk volt, az is gyönyörű volt. Szóval ezért diverzek lettünk a végén, és nagyon tudatosan voltunk diverzek. Volt egy amerikai komedista is a címlapon, ír drag queen is volt a címlapon, úgyhogy össze-vissza a végén már mindenkinek nagyon örültünk. Sőt, hát volt nem is csak a címlap interjúhoz volt fotózás, hanem más kiemelten fontos cikkhez is a magazinon belül. Például szerintem az a 2022-es választások előtt volt, hogy készítettünk interjút meleg politikusokkal, és ahhoz is volt külön fotózás, az a Barabás Rihárdal, Sebján Petrovszky Lászlóval, meg az óbudai alpolgármesterrel, akinek nem tudom, valamilyen Dániel. És akkor ott is volt velük fotózás, és tök jó volt, hogy nem kerültek címlapra, de hogy volt saját fotónk velük. Meg gondolom, tehát, hogy mindig is elég hangsúlyos volt az életmód, illetve mondjuk a divat. Gondolom, ahhoz is voltak fotók, ilyen divatfotózások, vagy az nem? Hát nagyon vágytunk rá, hogy mindig legyen divatfotózás, de volt egy időszak, amikor volt, de akkor az volt a címlap is. Olyan címlapon voltál te is a divatfotózásoson. Igen. Milyen kapcsolatotok volt a különböző ilyen LMBTQ szervezetekkel, csoportokkal, vagy akár más társadalmi szervezetekkel, vagy mondjuk kulturális intézményekkel? Hát a szervezetekre én azt tudom mondani, mint aki online cikkeket is írt, hogy tudták elég gyorsan, hogy engem például lehet keresni, hogyha akarnak valamit a Humentől. Tehát akár, hogy valamilyen cikket írjunk,
és nem kell, hogy nyomtatott magazinban, hanem akár csak az online szférában, hogy írjunk cikket, és ez nagyon jól is működött. Aztán, hogyha nem én voltam az illetékes, akkor úgyis elküldtem vagy Ádámnak, vagy a Zsoltinak, vagy a Képen a főszerkesztő volt, de hogy én a magam megéléséből azt tudom mondani, hogy jól működött az együttműködés, mindig örültünk, hogyha volt megkeresés, akár valamilyen programmal kapcsolatban, vagy hírrel kapcsolatban, és eléggé olajozottan is működtek ezek a csatornák. És máig így van. Amúgy vannak olyan partnereink, akikkel 15 éve vagyunk partnerságban, vagy 14 éve vagyunk partnerságban, és ugyanúgy, vagy több mint 10 éve hirdetők nálunk, és máig nagyon jó a viszony, máig nagyon ragaszkodnak hozzánk, mi is ragaszkodunk hozzájuk. Szóval ilyen ügyfélszinten is vannak ilyen nagyon régi kapcsolatok, de mi mindig nagyon nyitottak voltunk az LMBTQ organizációk felé is, és ők is mindig tök nyitottak voltak felénk, és hogyha valamit ki kellett rakni, azt kiraktuk, hogyha valamiről beszélgetni kellett, akkor nyilatkoztak nekünk. Mi mindig, szerintem ők örültek nekünk, és mi is örültünk nekik. És azért voltak itt az LMBT történeti hónappal is volt egy nagyon szoros kapcsolati hálónk. Ugye volt, hogy mi adtuk ki a kiadványt, de a Szigettel is volt külön kiadványunk, amit a Szigeten terjesztettek. Úgyhogy szerintem amúgy, hogyha így visszanézek a Humanre, ami az elmúlt években történt vele, ebben az elmúlt 1,5 évtizedben történt vele, a Humannek azért mindenhez volt köze, szóval egy trafóhoz, egy műpához, egy Ludwighoz, egy kioszkhoz, mindenki, aki jelentős volt ebben a városban, annak volt köze a Humanhez. És szerintem ez iszonyat nagy munka volt, és szerintem én erre például nagyon-nagyon büszke vagyok, hogy a Human azért ott volt kis meleg magazinként, nagyon kis amatőr módon indult, de az elejétől kezdve ott volt, hogy ő már pedig betürekszik és beverekszik ebbe a világba, és végül sikerült is neki, mint egy igazi jó meleg srácnak. Hogyha már itt betürekszik a meleg világba, hát hoztad föl más LMBTQ sajtótermékekkel, akár print, akár online, nem tudom, milyen volt a viszony, volt-e, nem tudom, nézetkülönbség, verseny, illetve, hogy volt-e esetleg valami tudatos, hogy mondjam, pozícióválasztás, hogy mondjuk ti ilyen típusú újság szeretnétek lenni, míg másik újság meg más típusú volt. Mosolyogsz, látom. Igen, hát nekem erre az lenne a válaszom, hogy volt időről időre konkurencia, de nem hívnám konkurenciának. Arra jó volt, hogy legyen egy ilyen önreflexió, hogy amit mit csinálunk, az kellően igényese, megvan az a színvonal, amit szeretnénk sugározni magunkból, és nem lustultunk el, vagy nem kényelmesedtünk el bele abba, hogy voltak olyan időszakok, amikor nem volt konkurencia. Erre jó volt szerintem, hogyha voltak versenytársak, de ebben a 15 évben az én megélésem az volt, hogy jöttek-mentek. Tehát aki a legtovább bírta, és maximum egy ilyen 1-1,5 évig, és feladta, mert ott nekem, ahogy én láttam, egyszerűen nem volt, tehát azok ilyen szerelemprojektek voltak ugyanúgy, de hogy általában egyemberes vagy kétemberes, és őket tényleg a lelkesedés hajtotta, amit én nagyon tisztelek, és nagyon jó, de hogy azért a lelkesedés, hogy amikor csak teszel bele, de nem nagyon tudsz belőle mit kivenni, akkor egy idő után azért legtöbben feladják, amit tök oké, meg nagyon emberi dolog, de hogy egyben várható is, és szerintem minden egyes esettel így volt, aki konkurencia volt. Hát most nekem így hirtelen talán egy 3-4 jut eszembe az elmúlt 15 évből. Volt azért mindig, és tényleg mindig próbáltunk belőle tanulni, és szerintem ilyen nyílt ellenkezés nem volt soha, meg nyílt a részünkről nem volt. Szóval szerintem a Human mindig próbált korrekt lenni. Ettől függetlenül volt olyan, hogy valaki adásban tépett szét Humant. Ezek nem mi voltunk, ennek nagyon örülök. De aztán ezek a konfliktusok is úgy elsimultak, mert szerintem ebben is más idők voltak ezek, hogy megvolt az a luxus, hogy legyenek ilyen cica harcok.
Aztán egy idő után annyira feszült lett a politikai helyzet, és annyi támadás érte a közösséget, hogy az utóbbi években aztán rá kellett jönni, hogy itt most nem arról van szó, hogy ki viseli azt a koronát, vagy ki nem, hanem örülni kell minden egyes kezdeményezésnek, örülni kell minden egyes szónak, minden egyes hangnak, hiszen fölöttünk van egy otromba hatalom, ami azt akarja, hogy folyamatosan csendben legyünk, és minél több helyen vagyunk hangosak, annál jobb. Meg hát egy idő után azért mellettünk is elkezdett elmenni az élet. Én például nagyon becsülöm azt, amit az Identitás csinál, hogy ők az is nagyjából egy személyes projekt jelenleg szerintem, de tök jól csinálják ezt az egész dolgot, és számomra tök inspiráló, amit csinálnak. Pedig régen szerintem velük se volt annyira kimondottan jó a viszony, legalábbis így távolról nézegettük egymást, hogy ki mit csinál, vagy ki milyen nem tudom, érdemekhez jut. De azért a Human akármennyire is amatőren kezdett, szerintem nagyon sok ember lett az elejétől kezdve benne, sose egy emberes projekt volt, és miután nekünk már alapvetően volt 30-40 szóróhelyünk, alapvetően voltak jó hirdetőink, így nagyon gyorsan betokosodtunk ebbe a jó pozícióba. És nagyon nehéz lett volna olyan igazi nagy kihívónak lenni, ha a meleg férfilapokat nézzük. De hát nyilván ott biztos voltak csúnya nézések egymásra, vagy csúnya beszélgetések egymásról, de hát még fiatalok voltunk és bolondok. Ma már nyilván az számít, hogy mindannyian ott voltunk, és mindannyian próbáltunk valamit tenni, és hogy ez a közösség még mindig kitart, nem a magazin, hanem hogy a közösség még mindig kitart, ahhoz az elmúlt 15 évben az összes konkurensünknek is szüksége volt a hangjára, hogy ez megtörténjen. Szóval én ma így visszanézve mindenkinek csak gratulálni tudok, és mindenkinek hálás vagyok a munkájáért. Jó, most elég sokat beszéltünk már a nyomtatott újságról, meg a honlapról is. Te kiemelted, ezt én is akartam említeni, hogy voltak ilyen külön számok, 2016-ban volt az első Sziget külön szám, és 2018-ban az első LMBT történeti hónap külön szám, és ez egyébként addig is ment, amíg a nyomtatott újság is volt. Viszont volt még egy nagyon fontos vonulat szerintem tevékenységként, illetve konkrét lapszámonként is, ez a turisztikai vonal. Tehát 2014-ben volt az első Human Travel Gay Guide, ilyen térképes kiadvány, 2016-tól Pink Budapest Guide néven, 2015-ben a turisztikai márka Human Travel megjelenése, 2017-ben utazási különszám, és 2019-től meg egy önálló magazin, illetve ha jól tudom, nemzetközi téren is, igen. Így a IGLTA, ha jól ejtem, tagjai vagytok, mint Human. Igen, erről beszéljünk egy kicsit. Látom, hogy te is vettél levegőt, csak nagyon gyorsan akarok valamit mondani, mert ezt már akartam mondani, hogy sajnálom, hogy nincs itt a Zsolti, mert szerintem ami nagyon-nagyon fontos volt a Zsolti munkájában, nem csak az, hogy mennyire új alapokra helyezte a Humant, és máig mennyire erős alapokon tudja tartani a Humant, még hogyha most egy kicsit így langymelegen is létezünk, de azért még mindig létezünk, és létezni is fogunk, és vannak nagy terveink, de erre majd gondolom a végén rákérdezel. De a Zsolti egy idő után amúgy így elkezdett egy birodalmat felépíteni ebből. Ha meg egy olyan új cég is lett, ami meg több országban is tevékenykedett. És zseniális dolgokat csinált a Zsolti, mármint hogyha ez egy rendesen működő nyugat-európai demokrácia lett volna, akkor nem tudom, mi történt volna a Humannel, nem tudom, hogy mennyire nagyra tudott volna nőni, mert például itt volt a Pink Budapest, ami rendkívül jó magyar éttermeket, és budapesti helyszíneket, és olyan márkákat, mint a Szamos vont össze egymással, és az egész arról szólt, hogy nyilván elkezdtek félni a turisták Magyarországra jönni, mert úgy gondolták, hogy itt mindenki homofób, de jött a Pink Budapest, ami így a Human színeivel megmutatta azt, hogy nem, mi egy tök menő és LMBTQ barát város is vagyunk, és gyertek hozzánk, és ez aztán összevonódott a Human Travel-lel, ami pedig
Barcelonával és más országokkal volt összeköttetésben, és közben ennek az egésznek alapját adta ugye a Human Media, aminek aztán ott volt az online-ja, ott volt a printje, ott volt valamennyire a socialje, a socialban azt már annyira nem tudtuk sose meglovagolni, mert Most a közösségi médiára gondolsz? igen, a közösségi médiára gondolok. Szóval a TikTokunk sose lett, mert már nem tudom, idősek voltunk hozzá, Tudom érteni. hogy ezt így belevigyük a magazin életébe, de a Zsolti egy birodalmat kezdett itt felépíteni, és ez, hogyha nincs ez a homofób, transzfób, gyűlöletkeltő, gonosz dolog a fejünk fölött, amit Fidesznek nevezünk, akkor ez egy gyönyörű dologra, ez gyönyörű lehetett volna. És ez a Human Travel, ez alapvetően a külföldieket célozta meg, hogy jöjjenek Magyarországra, Igen. vagy a magyarokat is. Össze-vissza, mindenki menjen mindenhova. Jó. Happy life. Tehát az LMBTQ turizmus, vagy nem tudom, Igen. fejlesztése volt a célja. Te ki akartad még egészíteni? Nem. Még egyet elfelejtettem, és ez most eszembe jutott egyébként Kocsis G. Jánosról is, hogy ha jól tudom, ő például a Human Festnek a szervezése kapcsán kapcsolódott be a Humanbe, és utána lett cikkíró. Egy kicsit a fesztiválról is beszéljünk, csak puskázom. 2013-ban volt az első Human Fest, azt hiszem 2 napos programként, aztán 2016-ban Human Film Fesztivál a Művészmoziban, ez is még 2 napos rendezvény volt, és 2018-tól volt több napos összművészeti fesztivál. Hogy ez honnan jött? Miért szerettetek volna fesztivált szervezni, mi volt a cél? Nekem ennek csak a film része maradt meg, mert az egy elképesztő jó dolog volt, hogy van Budapesten a lehetőség legalább évente egyszer, hogy van néhány napig elérhető néhány olyan film, ami egyébként nem. Ugye a külföldi filmek voltak minden évben, hát egy ilyen 8-10 elég izmos kínálat volt, igen. És a világ minden tájáról, mindenféle nyelven, magyar felirattal, és budapesti, hát művészmozikban, de hogy ott volt, és én is voltam több alkalommal, nagyon-nagyon jó kezdeményezés volt. Hát abban a Kocsis Jánosnak elévületetlen érdemei vannak, ő intézte a filmeket, ő válogatta gyakorlatilag a feliratot, és nagyon sokszor ő maga írta hozzájuk, és ez egy nagyon klassz dolog volt, amit sajnos szerintem a Covid nyírta ki körülbelül. Hát meg a filmforgalmazás. Még utána volt. Igen, amennyire én tapasztaltam a filmforgalmazási, az, hogy eszméletlenül elszálltak a költségek, tehát a filmnek a jogdíjai. Hát igen, meg igazából a printet is a Covid tette tönkre. Majd arra külön akartam még kérdezni. De amúgy ezek a filmfesztiválok, meg ezek a Human Film Festek, mert volt mert ugye a Human Fest nagyon sokszor nem csak filmekből állt, hanem volt benne színház, meg másfajta programok, de ez egyszerűen azért volt, mert a Zsolti egyszerűen így működtette a lapot, szóval nekünk nem volt nyugtunk. Hogyha végre elértük azt, hogy egy újságot úgy adjunk ki, hogy egy picit már éreztünk valami rendszert a dologban, és kicsit már nyugodtak voltunk, és fel tudtunk volna lélegezni, hogy oké, most már tényleg felnőttünk ahhoz, hogy különös idegeskedés nélkül vigyük végig egy havilapnak a kiadását, akkor jött a Zsolti, hogy oké, akkor most fesztivált csinálunk, mert nyugaton is fesztivált csinálnak a meleg magazinok. Akkor most bekopogtatunk a Szigethez, mert külföldön is ott vannak. Szóval a Zsolti mindig nagyon keményen diktálta a tempót, és nagyon akart nem csak egy újságot, hanem egy nyugati médiát, egy nyugati típusú meleg, nem tudom, sokszínű, tényleg, hát birodalmat kiépíteni. És ez ezért volt, mert a Zsoltinál nem volt mese. Ő, ha a zuhanyzás közben kitalálta, hogy kell nekünk egy Pink Marketing reggeli, vagy kell nekünk egy filmfesztivál 10 darab filmmel a Toldiban, vagy kell nekünk egy utazáskiállításnak a premierje a Ludwigban, akkor azt a Zsolti kitalálta, és meg kellett valósítani. Nem volt mese.
És az mennyire volt szempont a fesztivál szervezésében, hogy azért más fesztiválok is voltak, gondolok itt a Budapest Pride Fesztiválra korábbról, vagy a őszi, az őszi leszbikus fesztiválra, hogy a Liftre, igen, leszbikus identitások fesztiváljára, hogy emellett legyen még egy, vagy mit tudom, más típusú filmeket próbáltatok beszerezni, vagy nem tudom, volt-e valami ilyen cél is? Szerintem úgy voltunk, hogy elférünk egymás mellett. Szóval ott viszont lehet, hogy a magazinok, meg így az online újságok így néha nézegettünk egymásra csúnyán, de ilyen szinten csak a Jobbik nézett ránk csúnyán annó. De ez fel sem merült, hogy mi nem férünk el egymás mellett. Szóval itt... Szerinted annyi volt a lényeg, hogy ne ütközzünk időben. Igen. A Liftről mi is minden évben írtunk a magazinban, az online térben, tehát hogy nem volt ott semmi, ott biztos nem konkurenciaként tekintettünk egymásra, hanem minél több, annál jobb alapon. És időben ez tényleg így is volt, tehát hogy a Pride az június, illetve amikor volt a Pride Filmfesztivál rövid ideig Köln, az azt hiszem az év elején volt, ilyen január-februárban, október-november a Lift, és akkor, ha jól emlékszem, szeptemberben Talán volt ilyesmi általában és hogy csak kiegészítsük tényleg a programokat, még kiállítás is volt, emlékszem, volt egy közös kiállításunk az éjszakai életről, a 80-as, 90-es évek Budapestéről. Ez most úgy közös, hogy a háttér archívum működött együtt a Humannel. Említetted már többször a Covid-nak a a Covid-nak a hatását, hogy erről beszélnél egy kicsit, hogy milyen hatást gyakorolt a Covid világjárványa a Humanre, akár az újságra, más tevékenységekre, és akkor ez hogyan járult hozzá így a fizikai lapnak a megszűnéséhez? Nagyon-nagyon rossz, sok nehézség volt a Covid időszakában, mert ugye alapvetően már nagyon elkezdett bedurvulni a politika, és akkoriban már volt egy nagyon nagy kérdőjel a Humanben, és erről nagyon-nagyon sok vitánk volt nekem, meg a Zsoltinak. Meg szerintem, hogy az egész szerkesztőségben ez mindig kérdés volt, hogy mennyire álljunk bele a politikába, hogyha egy életmódlap vagyunk, akkor mi miért politizáljunk. És ezt egy ideig tudtuk tartani, de aztán az olvasók is számon kérték rajtunk, a hirdetők is számon kérték rajtunk, hogy nem politizálunk. Igen. És egy idő után a Zsolti is az asztalra csapott, hogy oké, ezt most már nem hagyhatjuk tovább. Szóval az, hogy ennyire bántják ezt a közösséget. És mi volt ez a pillanat, mondjuk a 33-as paragrafus? Nem emlékszem már. Szerintem még jóval azért a 33-as. Szerintem az volt, amikor kutyaszarnak nevezték a közösségünket a valamelyik talpnyaló tévében, nem tudom. De így egyszer csak így elszakadt a fonal, és elkezdtünk nagyon politizálni, ami nyilván azért átformálta az identitásunkat, ami felvetett kérdéseket, hogy akkor most hogyan működjünk, milyen stílusba kommunikáljunk, mi kerüljön a printbe, mi ne kerüljön a printbe, legyen-e ilyen szintű attitűdkülönbség a print között. Nyilván közben azért Magyarország gazdasága sose került repülőrajtba, szóval egyre drágább lett minden. A nyílt homofób, az egyre inkább nyíltabb homofób viselkedés az nem tett jót a hirdetőknek, egyre jobban elkezdtek félni a hirdetők. És akkor jött a Covid, ami nyilván bezáratta azokat a helyeket, ahol ezek a magazinok elérhetőek voltak. A papír ára az egész Európában elképesztően magas lett. Jött a propagandatörvény, ami elijesztett nagyon sok hirdetőt, és már nem egy évre írtak alá szerződéseket, hanem 3 hónapra, miközben a papírmennyiséget 6 hónapra előre meg kellett vásárolni. Közben azért már a csapat sem változott, mi is már nem azt mondom, hogy idősebbek voltunk, mert nem voltunk idősebbek, most vagyunk idősek, csak hát már nem 22 évesek voltunk, és nagyon korán kezdtük ezt. Nagyon korán lett a mindennapjaink része a Human. És amikor már 10 éve léteztünk, akkor 10 év után ebbe elfáradsz. Úgyhogy így minden rossz összejött, és egyszer csak meg kellett hozni ezt a döntést, hogy akkor nincs print, de van online.
Hát meg ugye csak egy papír ára, tehát ezért nullszaldóra mégiscsak ki kellett hozni, és a hirdetőket is én úgy tudom, már rég nem érdekelte, hogy hány példányszámban jelenik meg a Human, az érdekelte őket, hogy hány követőnk van, meg mekkora az engagement a honlapon. Meg hát alapvetően az idő is valamennyire elment az írott sajtó mellett, tehát hogy a legtöbb írott Hát az elején mindig sajtótermék úgy szemben volt, hogyha a egy megéljen. hirdetői csomagot eladtunk, akkor mindig az online cikkek voltak az extrák, vagy az online bannerek voltak az extrák. Aztán egy idő után észrevettük, hogy ez átfordult, és már az online cikkeket adtuk el, meg az online bannereket adtuk el, és mondtuk, hogy jó, de hogyha a nagyobb csomagba belemész, akkor adunk 3 oldalt a magazinból, és akkor így belementek. Szóval már itt tényleg így éreztük mi is, hogy a print az párolog el. És már én ennyi egy mondat, hogy én abból vettem ezt észre, hogy már sokan nem is tudták, hogy van nyomtatott magazin, csak a honlapot ismerték az utolsó években, akikkel beszélgettem. Nekem ez volt egy jel, hogy talán már annyira nem releváns, hogy emléknek szép, meg jó kézbe venni, de gondolom nosztalgia. azért a racionális érvek mellett azért fájt. Persze, nagyon fájt. Nekem máig nagyon fáj. Nekem máig nagyon hiányzik. Mielőtt azt megkérdezni, amit külön mondtad, hogy megkérdezzek, még egy utolsó kérdésem lenne, illetve még a közönséghez is megnyitom, hogy hát ha van kérdésük, bár most már eléggé elment az idő, hogy vissza tudjátok-e idézni mondjuk a legkedvesebb emléketeket így a Humannel kapcsolatban, akár ilyen személyes sztori a szerkesztőség életéből, akár nagyon emlékezetes interjú vagy cikk? Nekem 2 van, amíg Ádám gondolkodik. Mind a 2 interjú. Az egyik egy hível élő anyuka volt, másik pedig egy meleg pap, római katolikus pap, aki kiugrott az egyházból, és ők azért maradtak meg nagyon, mert mind a 2 olyanok voltak, hogy elkészült az interjú, megírtam a cikket, és mind a 2 úgy jöttek oda-vissza hozzám, hogy biztosan kell ez a Humanbe, hogy kit fog ez érdekelni, és hogy szerintük senki nem kíváncsi az ő történetükre, és visszakozni akartak, hogy mégse jelenjen meg. És akkor mind a 2-nek én azt mondtam, hogy nem is gondolnád, hogy milyen sok embert meg tud érinteni a történeted, mert hogy lehet, hogy te leszel az első olyan ember, akihez tudnak kapcsolódni a saját élethelyzetükkel. És nagyon, nagyon örülök, hogy ezzel sikerült őket meggyőznöm, mert aztán tényleg mind a 2 esetben voltak üzenetek, amiket kapott a Human, hogy valaki át tudta érezni azt a helyzetet, amiben ez a 2 interjú alanyunk volt. És különösen a hível élő anyukánál azt elmondom, hogy nála az ő személyes történetében is ez egy nagy előrelépés volt abban, hogy ő fölvállalja a saját hív státuszát, és az volt egyébként egyesületet alapított, és nagyon aktív a hível élők közösségében. Igen, de tudjuk, hogy kiről van szó, de hogy neki tudom, ez egy nagyon fontos mérföldkő volt az a cikk, és ez nekem egy szép emlék, és örülök, hogy a Human ennek teret adott. Én sablonos választ fogok adni, mert én nem tudok kijelölni egy pontot, amire így annyira emlékeznék, mert nekem tényleg ez az egész egy csomag. A 10 éves magazinnál volt az az idézetem, hogy mi együtt nőttünk fel a Humannel, és ez amúgy tényleg igaz. És nekem a legszebb élmény, és a legszebb emlék, és a legszebb dolog a Humanben az az, hogy egy mennyire szerető közegben, mennyire kreatív közegben tudtam dolgozni, és mennyi lehetőséget adott nekem ez a magazin. Szóval a Danit már ismertük előtte, de a Danival nagyon sok közös emlékünk van. A Zsoltival, a Zsolti egy borzasztó fontos ember lett az életemben, és máig egy nagyon-nagyon fontos ember az életemben, és vele tudtunk tényleg úgy lenni, hogy egy szerkesztőségi ülésen mi ordítani tudtunk egymással, de utána kimentünk az erkére cigizni, már barátként, és ott folytattuk a beszélgetést, hogy kivel mi történt előző este, mint hogyha 5 perce nem ordítottunk volna, mert így el tudtuk választani ezeket a szerepeket. És az összes fotózás, az összes szerkesztőségi ülés, az összes esemény, amit a Human csinált, amin részt vehettem, amin láttam, hogy a Human körül történik, az mindegy csoda volt, és tök jó, hogy itt volt, és tök jó, hogy itt van, és tök jó, hogy itt lesz, és tényleg együtt nőttünk fel a Humannel. És nekem például azt adta a Human,
muszáj volt, hogy megtaláltam a hangomat újságíróként, megtaláltam a témámat, a szerelem témámat újságíróként, megtaláltam az aktivizmust az életemben, megtaláltam egy borzasztóan, egy csodás hősökből álló networkinget a magazinon keresztül. Nekem az életem egyik gerince a Human igazából, úgyhogy nem tudom így kijelölni, hogy ez volt a legszebb dolog benne. Az egész fantasztikusan gyönyörű. Kérdés van-e? Nyugodtan tegyétek föl az én záró kérdésem előtt, hogyha van. Nincsen? Jól van, akkor a jövő. Mik a terveitek, mint Human, úgy értettem most, és hogy ezen belül ugyebár a 15. évforduló, terveztek-e valami ünneplést, hogy megemlékezzetek erről a 15 évről? Ünneplés, ezt nem tudom, hogy ilyen buli szervezés vagy ilyesmi lesz-e, ez szerintem a Zsoltira marad, én nem fogok partit szervezni, nagyon karakteridegen lenne. De amit tervezünk, és amit majd rendesen, hivatalosan is be fogunk jelenteni, de már elkezdődött róla a gondolkodás, meg a szervezés, meg a tervezés, meg fel lettek keresve emberek. Mindenképpen akarunk majd októberben egy print kiadványt, egy zínszerű Human kiadványt, ami azt akarjuk, hogy több száz oldal legyen, szóval akár egy ilyen minikönyvszerűség legyen, és közösségi gyűjtésből jöjjön létre, és ne csak a Humanről szóljon, hanem arról, amit ez az elmúlt 15 évben a magyar meleg közösség átélt ebben az országban. De nem ilyen nyomorpornót akarunk, hogy mennyit bántottak minket, hanem inkább azt, hogy itt voltunk és kitartottunk, és tök sok büszke ember van ebben az országban, akik tök fasz a gyerekek. Úgyhogy majd egy ilyet szeretnénk, hogy idén októberben legyen egy 200 oldalas kis Human zin az emberek kezében. De ehhez kelleni fog majd a közösségnek a segítsége természetesen. Kiegészíted, vagy? Ugye én már nem vagyok Human kolléga, de a évfordulóst azt én is várom, meg részt fogok benne venni, reményeim szerint. Nagyon reméljük, hogy megvalósul. Hát az online-nal megyünk tovább, ott is vannak üzleti tervek, vannak tartalmi tervek, most egy kicsit tényleg úgy éreztük mi is, hogy elengedtük ezt a dolgot, de a lelkesedés mindig ott van, és szerintem lesznek izgalmas dolgok ebben az évben még, ezen az zin kiadványon kívül is. Na, én úgy érzem, hogy nagyon sok mindenről beszéltünk, köszönöm szépen. Eszembe jutott, hogy én még az Én is ember vagyok társadalmi figyelemfelhívó kampányról is szerettem volna beszélni, ami 2021-ben volt, de erről most már nem fogunk nagyon beszélni. Nagyon menő volt, és jól sikerült az is. Igen. Nagyon szépen köszönöm, hogy részt vettetek ezen a beszélgetésen, hogy megidéztük itt a Human 15 éves történetét, és köszönöm a közönségnek is, hogy megjelentetek.